Sziasztok! Alis AMS P1-es teszt, illetve már a tesztnek vége, de nem jutottam vele sokra, mert az a helyzet, hogy ha itt is visszaállítom a firmware verziót, így csak 1.6-ra tudtam az 1.5 helyett, de felismerte szépen, meg működne is, de a probléma az, hogy színcserénél, mivel ugye a mininél csak kicsit a fej fölé húzza vissza az anyagot, nyilván itt is, most ugye nem tudom mennyire látszik a csőbe, de idáig húzta vissza, és már tolná be a következőt, ami annyira nem jó, hogyha rá akarja nyomni. Úgyhogy igazából amit el lehetne követni, hogy működjön, az az, hogy venni egy ilyet, ilyen amúgy is kell hozzá, mert ugye a minihez kell, és valahogy belekötni ide egy közdarab csővel, vagy valami, csak akkor ugye tetőt nem lehet rátenni. Hát én most annyira ebben nem megyek bele, megmondom őszintén, mert nekem ott az AMS-em. De hogyha ide valamilyen úton, módon bele lehetne kötni egy kis darab csövet, itt ezt elvágni, ezt odarakni, valahogy idefogatni, és akkor a négy csövet becsövezni, akkor működhet a dolog. Másképp ez szerintem nem. A YouTube-on egy videót találtam, de ott az ember azt mondta, hogy neki van valami auto rewinderje, ami szerény angol tudásom szerint ez valami visszatekercselő. Úgyhogy igen, ennyi lenne a konklúziója ennek a dolognak. Úgyhogy ha valaki szeretne, akkor felismeri, meg működik Bambu Studio minden, amit akarsz, de egy ilyen kell hozzá mindenképp, meg azt valahogy ide kell befogatni, mert hogy is van, tehát idáig húzza vissza a filamentet. Próbáltam azt is, hogy ugye nem, mert ugye alapból csak idáig tolja be, de próbáltam azt is, hogy elhúzom ide, mondom, hát ha akkor a távolság annyival megnő, de nem. Tehát ezt mindenképp csak ennyit húz vissza. Gondolom érzékelni, mikor megy bele a fejbe, és onnantól megvan, hogy mennyit kell neki visszahúznia. Azt nem tudom, hogy ezt lehet-e programozni, vagy valami, de nyilván ez az én értelmi képességeimet már meghaladja. Úgyhogy igen. Tehát ha valaki szeretne, akkor így működhet, de én ezt most már nem fogom kipróbálni, mert mondom, nekem van AMS-em, úgyhogy